Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a Future-nál vezető partnere, és társam a krimiben Szekér Zoltán, az Odeon Byte és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. Feladatok, munkaterhelés, számonkérés, automatizálás és vizualizáció, ez az a néhány kulcsszó, ami azt hiszem kinyitja a kaput a mai adásunkhoz. A legtöbb vezetőképző programnak alapeleme a delegálás, vagyis a feladatkiosztás, mert ugye mitől is lenne vezető a vezető, ha mindent maga csinálna. Ettől. Na most mi onnan szeretnénk folytatni ma, ahol általában ezek a vezetőképző programok abba hagyják, vagyis, hogy milyen eszközöket hozott a digitalizáció a feladatok menedzsmentjébe. Az az érdekes, Laci, hogy beszélgetünk egy olyan dologról, amivel az elmúlt mondjuk csak a legutolsó egy évben küzdve nincs feltétlenül pozitív visszajelzésem vagy élményem. Tehát nem azért vettük a szoftvert, mert ismertük a folyamatokat és delegálni szerettünk volna, hanem azért, mert különböző kimutatásokhoz volt rá szükség. De hogy látod, vagy nálad mi volt az, ami ilyen pozitív életélményt adjunk át, hogy vannak szoftverek, de hogy láttál-e már sikeres szoftver használatot? Láttam, de nagyon sok sikerterent is láttam, tehát hogy abszolút nincs rá garancia. És általában szeretek túllépni mindenféle ilyen bullshit előadáson. Ugye gyakran mondják azt ilyen nagy szoftver cégeknek a valljuk be értékesítői az előadásukban, hogy hát jól meg kell tervezni a bevezetést, meg nagyon fontos, hogy tudjuk, hogy mire alkalmazzuk. Kell oktatás, az összes felhasználót le kell oktatni. Értem, persze, de nem ezen múlik szerintem alapvetően a siker, hanem ugye a fejben dől el, ahogy mondani szokták. Tehát az a tapasztalatom, hogy aki tudja, mit akar, az tudja a szoftverét is úgy alakítani, meg úgy beüzemelni, hogy az támogassa, amit akar. Aki nem tudja, mit akar, annak a szoftver teljesen haszontalan, nem? De, sőt, ezért maradnak meg az általam kedvelt Excel táblák. Talán induljunk akkor onnan, hogy milyen lépésekből áll a feladatok menedzsmentje egy cégnél, hogy egy kicsit struktúrálni próbáljuk a gondolkodást. Okay. Ha most nagyon elkezdünk abba az irányba elmenni, amikor a vezető fejével gondolkozunk, és milyen a vezetői tanácsadásban az, hogy delegálni tanítok, akkor az első, hogy a Sailing Hangárban először is megkérdezem, hogy mit csinál egy nap. Ez nem provokatív kérdés, hanem általában egy nagyon fontos dolog. Ez egy nagyon empatikus kérdés. Empatikus kérdés, mi is csináljuk minden nap. 3 dolgot kérdezek a kedves kollégáktól szinte minden nap. Az egyik, tudja mi a dolga. Tudja-e mi a dolga aznap. A másik, megvan-e minden eszköze ahhoz, hogy elvégezze azt a dolgát, amit tud. A harmadik, van-e valakivel problémája. Ezt a 3 dolgot, ezt alkalmasint mindig megkérdezem, mégpedig azért, mert ez a folyamatnak az a része, ami a tervezés-szervezéshez szükséges. Tehát, ha végtelenül leegyszerűsítem a folyamatot, akkor 5 lépésből áll maga a tevékenységem egy nap. Tervezek, szervezek, előzetes kontrollálok, döntök olykor, és utólagos kontrollálok. Hogyha ebben nem fér bele az, amit csinálok, az baj. Mert akkor ott valamivel probléma van, csak még nem tudok róla. Oké, tehát tervezek, szervezek, előzetes kontrollálok, eldöntök, vagy akár utasítok, és akkor utólagos kontrollálok. Így van. És ezekkel nagyjából azonos időt töltesz? Nem. Mivel töltesz a legtöbbet? Mint vezető? Igen, mondjuk, mint amikor te vezetsz. Amikor én vezetek, akkor nekem a legtöbb időmet azt az előzetes kontroll és az utólagos kontroll veszi el. A döntések azért nem, mert ha már nekem kell dönteni, is baj van. Tehát
Alapértelmezetten, szintén vezetőképzésen egy ilyen meghökkentő dolgot szoktam mondani, nem attól vagyok fontos, hogy részt veszek minden nap a cég életében, hanem attól vagyok fontos, hogy meghallgatom azokat az embereket, akiknek problémájuk van, és megnézem, hogy miben kell őt fejleszteni, hogy ne legyen. Mi az, amivel ki kell egészítenem az ő életét azzal, hogy ne jöjjön hozzám a problémájával, és kell nekem problémával foglalkoznom. Ez most lehet, hogy nagyon negatívan hangzik, pedig ez egy pozitív dolog. Ha tudom azt, hogy neked reggel a gyereked iskolába jár, és 8 és 9 óra között, ha a fene-fenét teszik, nem tudsz bejönni, akkor nem kényszerítelek arra, hogy 9 előtt gyere be. Azt mondom, hogy gyere be 10-re. Sőt, azt mondom, hogy figyelj, a délelőttödet 11-ig old meg, ahogy szeretnéd, a te feladataid délután 3-ig tartanak, és délután 3-tól menj és csináld a dolgodat úgy, ahogy szeretnéd. És azt is tudom, hogy szeretnélek nyomon követni. Ez nem azt jelenti, hogy teszek rád egy nyomkövetős nyakkövet. Nem, értem. Jó, ez nagyon érdekes, mert amikor így készültem, és én magamnak is megfogalmaztam, hogy mégis milyen lépések tartoznak a feladatmenedzsmenthez, akkor nagyjából ugyanezt az 5 lépést teljesen más szavakkal írtam le. Nekem ez úgy jött át, hogy amire te azt mondtad, hogy tervezés, én arra azt mondtam, hogy kitalálom a feladatot, megálmodom, vagy így megtervezem, aztán delegálom, vagyis szervezek, tehát hogy valakinek meg kéne csinálni, ki fogja megcsinálni, én csinálom meg, ő csinálja meg, harmadik fél csinálja meg, stb. Ugye te azt mondtad, hogy előzetes kontroll, itt most puskázom. Én erre azt mondtam, hogy igen, itt van, hogy valaki meg fogja csinálni. Ha jól sejtem, te itt az előzetes kontrollat azt érted, hogy azért nézed, hogy csinálja. Nem. Vagy mit értettél alatta? Nem erre gondolok, és pontosítok, jó? Sokáig kerestem értelmét annak, hogy mit jelent, hogy IoT. Tehát a folyamataimban vannak szenzorok. Ezek a szenzorok információt adnak, és az információt ki tudom rajzoltatni egy dashboardra. Az előzetes kontroll számomra azt jelenti, hogy egy héten, egy nap, egy hónapban, a különböző paraméterek mellett a cégről vannak olyan információk, amit én szeretek tudni. Lehet, hogy pénzügyi információk, tehát hogy nem is feltétlenül arra vagyok kíváncsi, hogy a cégen belül bármelyik kollégám csinálja az adott projektnek a menedzselését, hiszen van egy projektmenedzsment módszerünk, vannak projektmenedzsereink, vannak ebből a szempontból előre haladási információim, de engem baromira érdekelnek az ügyfeleink. És az ügyfeleinkhez tartozó mozgásokra vagyok kíváncsi. Ezt a rendszerünket, odáig tudtam fejleszteni, hogy jelenleg, ha a pénzügyi adatokból visszavezetnem a rendszerben dashboard szerint a kifizetéseket, illetve a mozgásokat, hogy mennyi időt töltöttünk az ügyféllel, nagyjából látható, hogy volt elakadás, vagy nem volt elakadás az ügyfélnél. Ergo, mi az én feladatom az előzetes kontrollnál, mint cégvezető, hogy beszéljek a másik cégvezetővel, hogy mi történt. Miért nem értettük meg egymást? Tehát, ha látom, hogy egy technikai segítségnyújtás kiemelkedően magas összeget fordít arra, hogy a rendszerét üzemeltesse, akkor szeretném megtudni, hogy nálam a szakemberrel van baj, vagy olyan feladatot kaptunk az ügyféltől, ami a szerződésen felüli, és elszámolásban jelentkezni fog, amitől az ügyfél lehet elégedetlen, hiszen túlszámlázok neki. De ha ez fönt marad, akkor az ügyfél el fog tőlem menni, és mással fog szerződést kötni. És én több aspektust, több metszetet és több dimenziót hozok be az előzetes kontrollban, mert nem arra való, hogy azt nézem, hogy csinálta valaki valamit, hanem az, hogy jól folyt le az a folyamat, kell a folyamatban javítanom. Az én praxisomban volt arra példa, hogy a 2 szinten lévő pénzügyi csapat átjárt egymáshoz, és úgy oldották meg a feladatot, hogy akinek volt jogosultsága, az a lenti gépen logolt be, írta be az adatokat, ami viszont az első szinten volt meg, és folyamatindításra használták. És mindig akkor lódult meg a folyamat, amikor volt ideje a 2-es irodában lévő kolléganőnek lemenni az 1-es irodában lévő kollégához, miközben
A teljes folyamat átfutási ideje pedig 15 nap volt. Ezzel az egy mozdulattal, hogy a helyére tettük a folyamatban ezt a rögzítési mezőt, rövidítettük le 3 napra. Erre való az, hogy előzetes kontroll. Nagyon örülök, hogy megint nem nekem kellett a folyamatokat behozni. Egyébként csak egy kis sztori, nekem az első munkáim egyike még külsősként egy Ella Bank nevű kis pénzintézetnél a hitelezési folyamat átfutási idejének az elemzése volt, ahol ilyen kis boxplot ábrákkal, akkor még ilyen nagyon cuki, abszolút fekete vonalak és semmi grafikai minőség, vagy nem tudom, nem volt még ezekben a szoftverekben, közel 20 évvel ezelőtt volt. Azt néztük meg, hogy van mondjuk 6 fő lépése a hitelezési folyamatnak, az allépésektől eltekintünk, nézzük meg, hogy hány nap alatt szokott az a lépés végigmenni. Nyilván rengeteg munka volt az adatok struktúrálása, de utána tulajdonképpen világosan látszott, hogy vannak folyamatlépések, amik nagyjából ugyanannyi nap alatt futnak végig, és vannak folyamatlépések, amik hát volt, hogy 3 nap, volt, hogy 30, és akkor ott nézzünk, hogy azért ez nem reális, tehát hogy ezt valahogy meg kéne próbálni normalizálni, nézzük meg, hogy mitől vannak az eltérések. Ha már feladatmenedzsment, akkor bizony a feladat végrehajtásánál ez a minőség ellenőrző szempont, hogy hogyan tudok a minőségen javítani, ezt most már értem, hogy miért hívod előzetes kontrollnak. Ezért hívom előzetes kontrollnak. Tehát voltak éppen, mint cégvezető, nekem az is a feladatom, hogy milyen minőségben dolgozik a cégem. Hát akkor lesznek megrendeléseim, hogyha ezt a minőséget, ezt folyamatosan az általam elvár. Én vagyok a cégvezető, és ez nagyon fontos. Az általam elvártaknak megfelel-e a cég? Ez egy másik aspektusban már ego kérdés, hogy tudom-e, hogy mi az általam elvárt színvonal. Hát és aztán még ott van, hogy melyik ügyfelem mit vár el. És tudom-e azt, hogy esetleg az ügyfelek közötti különbségekből akár fakadhat az is, hogy egy túl magas elvárású ügyfelnek nem akarok megfelelni. Vagy egy túl alacsony elvárású ügyfelet képes vagyok lenyűgözni azzal, ahogy dolgozom, és ezáltal az ő elvárási szintjét is növelem. Egyébként egyszer volt egy ilyen időszak, amikor prezentáltam ügyfél élményből, és ott az egyik kedvenc mondásom az a mai napig, hogy a legjobb élményeinkből lesznek az elvárásaink. De egyszer lenyűgözöd az ügyfelet, mert nem várta, hogy ilyen, mondjuk nem várta, hogy 3 nap alatt végigfut az a pénzügyi folyamatod. Jövőre már várni fogja, nálad is, meg máshol is, tehát ha mi nem haladunk cégvezetőként, akkor valószínűleg valaki egyszer le fogja nyűgözni helyettünk az ügyfelet, és onnantól nekünk is azt kell majd megugrani. Valamiért ez a minőség felé törekvés, ez nem mindig olyan egyszerű. Mert hogy van az a kényelmi faktor, amiben egyszerűbb megtartani a rosszul működő folyamatot, mint hozzányúlni a folyamatokhoz. Vagy csapatépítőt arra használni, hogy 2 napos tivornya. De egy csapatépítő nem csak erre való. Tehát volt olyan cég, nem akarok nevet mondani megint, tehát volt olyan cég, gyártásnál voltak éppen a demo az volt, hogy Legóból pontosan ugyanazt a terméket kapták meg, mint amit gyártanak. Tehát tök ugyanazt kellett nekik megcsinálni, csak Legóból. Látták a kész terméknek a rajzát. A nehézséget az okozta, hogy hát én úgy bontottam ketté a csapatot, hogy volt junior projektmenedzser, meg senior projektmenedzser, meg bizonyos értelemben a folyamatban lévő embereket logikailag fűztem én föl arra a láncra, ahol egyébként a folyamatot meg kéne, hogy tudják ugrani. Plusz nem volt leírás. Tehát csak a kész termék képét kapták meg, de napi 8 órában ezzel foglalkoznak, tehát nem okozhatott volna nehézséget. Volt indítási, eligazításos, megbeszéléses, projektvezetői megbeszéléses, tehát leszimuláltuk ezt az egészet. Mindenki értette a feladatot, nekiugrottak a feladatnak, és 2 óra alatt Legóból nem készült el a kész termék. És pontosan ugyanazok a feszültségek és problémák jöttek elő, amik egyébként az igazi gyártásban előjönnek. Nagyon érdekes volt, hogy ebből a szempontból megközelítve, hogy tudták, most nyilván a végeredmény, hogy pozitív élményt kaptak a végén, és én ezt próbálom meg mindig megtanítani, hogy nem a sikerekből fogunk tanulni, hanem a hibákból fogunk fejlődni. Tehát nem akkor tökéletes az én cégem, hogyha nem vesztek ügyfelet. Akkor lesz tökéletes a cégem, hogyha az elvesztett ügyfél élményből van egy tapasztalatom, és azt a tapasztalatot meg tudom javítani, amitől a cég sokkal dinamikusabban,
sokkal nagyobb ügyfélélménnyel képes utána értéket teremteni. Ez egy nagyon jó végszó, ez az érték, mert hogy innen nagyon könnyű átkötni arra, hogy milyen értékei vannak egy feladatmenedzsment eszköznek. Most már nagyjából értjük a struktúrát, azt gondolom átbeszéltük. Kitalálom a feladatot, megtervezem a dolgokat, delegálom a feladatot, megszervezem a dolgokat, végrehajtok egy előzetes kontrollt, hogy milyen a minőségi környezet, vajon megfelelő-e a környezet ahhoz, hogy azt jól csináljuk, amit csinálunk, és utána készre jelentik a feladatot, mi pedig ellenőrizzük, hogyha kell mindig, ha kell szúrópróba szerűen, és akkor elfogadjuk, hogy kész, és akkor megyünk a következőre. Na most, én azt látom, hogy azért a digitalizáció ebben nagyon sokat tud adni, és most, ha szétnézek így a különböző szervezetekben, akkor nagyon-nagyon különböző szinten digitalizált a feladatmenedzsment. Ugye óriásit dobott, vagy óriásit pofozott ezen a helyzeten a kötelező home office azoknál, ahol ezt be lehetett vezetni, nyilván nem a futószalagas gyárakra gondolok. Aztán most már több mint egy éve nincs kötelező home office, tehát minden korlátozás el van törölve, akár teljesen is vissza lehetett állni egy 5 évvel ezelőtti működésmódra. Van is ilyen, aki visszaállt, akiről én ezt tudom. De hogy mégis szerinted mik azok a pontok, ahol így sikerült legalább felfedeznünk olyan digitális eszközt, ami az előbb elmondott lépések valamelyikében nagy minőségi javulást tudott eredményezni, és aki ezt bevezette, az örülhet neki, hogy most már sokkal jobban szervezi az életét, a feladatmenedzsment minősége javult nála. És még mindig nagyon nagy a kísértés, hogy az emberekről beszéljünk, mert mind a ketten szeretünk arról beszélni, hogy így a vezető, meg úgy a munkatárs lelki állapota, habitusa, rossz szokásai, jó képességei, de most egy picit térjünk az eszközökre is szerintem. Sokat változtak az eszközök. Felhasználó barátabbak lettek az eszközök, pusztán azért, mert egyszerűen a technológia kikényszeríti, hogy mobiltelefonon is tudjuk használni. 2015-ben egy helpdesk rendszerről beszéljünk, mint eszköz, hogy mennyit tud fejlődni, és hova fejlődik egy helpdesk. Ugye eredetileg a helpdesket azt arra használták, hogy különböző felhasználók bejelentsék a technikai segítségnyújtásnak, hogy mi a problémájuk. De így, hogy bejött az IoT, meg a mesterséges intelligencia, meg egy csomó minden, voltak éppen ezeket az eszközöket félig lehet chatbotokkal már automatizálni, ergo sokkal kevesebb a technikai segítségnyújtásnak a hibakeresésre szánt ideje. Minden helpdesk életét a hibakeresésre szánt idő keseríti meg. Nem tudom, hogy mi a hiba, mire kinyomozom, level 1, level 2, level 3. Ha csak szoftveres oldalon nézem, akkor a helpdesk elkezdett összekapcsolódni, és szerves része lenni különböző területek különböző bejelentéseinek. Tehát egy ilyen organikus életet kezdtek elérni ezek a szoftverek, és talán most arra jutottunk el odáig, hogy a HR, mert össze kell kapcsolnunk mindig valamilyen szinten azért a munkatársakkal, meg az informatika, pont a helpdesk szoftver miatt a jogosultságkezelés és munkaköri leírásokban elkezdett beszélgetni egymással. Ugye az volt az előző mondatodnak a végszava, hogy a döntések a rendszerben, hát jóváhagyások is vannak. Tehát, hogyha én, mint osztályvezető, főosztályvezető, nem tudom én, mondjunk még magas beosztásokat, jóváhagyásra kapok delegálást, ugye ez egy fontos szó, a döntési jogomat delegálom neked. Azt mondom, hogy te értékhatárig dönthetsz egy jóváhagyásban, tehát a helpdeskben a hibajavításra szánt időben azt mondom, hogy a kollégának kell egy új számítógép. Ennél a mondatnál már 3 területet riasztottam. Igaz? Egy új számítógép. A feladat megjelent 3 különböző helyen. Megjelent 3 különböző helyen jelentettem meg egy darab hibabejelentésből a feladatot. A pénzügynek meg kell nézni, hogy van-e büdzsére, a HR-nek meg kell nézni, hogy jogosult rá a kollega, és egyébként az IT-hoz tartozó döntéshozónak meg kell nézni, hogy az a gép az nem javítható-e. Ha mindenki úgy ítéli meg, hogy ez igen, akkor beléptünk egy másik szakaszba, ugyanebből a helpdesk ticketből a beszerzésre.
és a beszerzési folyamatban egy adott ágba lépünk be. Ki a felelős azért, hogy beszerezhesse ezt a számítógépet, az mind semmi, de van-e raktáron, kiadható-e? Ki fogja feltelepíteni, és kiadja rá a rendszer jogosultságot. Eljutottunk egy olyan bonyolultságú helyzetig, hogyha nincs egy ilyen közös jogosultsággal kezelt mindenki által használható szoftver, egy helpdesk szoftver mondjuk, akkor ez tipikusan e-mailen és szóban vegyesen zajlik, és körülbelül ez az a pont, ahol most lelőttelek, vagy ahol elvágtam a mondandódat, ahol már visszakövethetetlen, hogy jutottunk el idáig. Tehát egy-két ember esetleg emlékszik rá, de még ők sem biztos, hogy minden lépésről tudtak. Szerintem egyébként az egyik nagy előnye egy feladatmenedzsment eszköznek, hogy nagyon jól visszakövethető, hogy mi történt, mennyi idő alatt történt, ezt lehet elemezni, de akár szúrópróbaszerűen lehet ellenőrizni, vagy akár, hogyha nem oda jutottunk a végén, akkor vissza lehet nyomozni, és meg lehet tanítani a kollégának, aki esetleg rossz vágányra vitte, hogy mi is történt, és miért is rossz az a vágány, ne tegyen ilyet többet. Magyarul szerintem lényegesen hamarabb lehet reagálni hibás működésre, mint ha nem látom, ha nem tudom visszakövetni, hogy mi történt. És csak hallok egy-két dolgot, és úgy érzem vezetőként, hogy valószínűleg itt valami félrement, de hát ezt nem tudom, hogy tudnám kinyomozni. De és akkor itt is, hogyha megengeded, akkor hogy miért hoztam megint ezt a példát, és miért így hoztam ezt a példát. Erre a mondatomra bevezettem egy dashboardot. A dashboardban voltak az adatok, és nagyjából azt gondolom, hogy 3 napos előzetes prognózissal meg lehetett mondani, hogy melyik rendszerelem fog meghibásodni. Lehetett látni a helpdesk bejelentésekből, hogy a beérkező hibáknak a mennyisége, mondjuk egy levelezési hiba mennyiség, és a rá futtatott hibajavítás, az szerver oldali, vagy kliens oldali. És azt is meg lehetett tudni, hogy a HR-ben az új kollégákkal volt a probléma, tehát a betanítási folyamaton kell változtatnunk, vagy pedig a műszaki kollégáknak a értésén. Attila kollégám, őt fogom emlegetni, nyilván nem mondom el, hogy melyik cég, de Attila kollégám zseniális volt. Mindig tudta, hogy mi történik a cégben. Azért tudta, mert hajlandó volt időt áldozni arra, hogy adminisztráljon is, meg meghallgassa a kedves felhasználót. Tudnék, a felhasználó nem szeret hibát bejelenteni. Ez egy fontos mondatom, kedves döntéshozók. A hiba kezelő rendszeretek gyenge, mert a felhasználók nem használják. Azt kell trenírozni, aki beviszi az adatot. És erre csináltam egy applikációt Attilának, mert megkérdeztem tőle, hogy tudjuk azt megtenni, hogy ne 3 órára tűnj el a rendszerben, mire mindenkit kikérdezel, hanem hogy tudjuk azt megcsinálni, hogy ott vagy a helyszínen, megcsinálsz 12 embernek mindent, hiszen meglátnak, örülnek, lecsapnak rád, de ne ők jelentsék be, hanem te jelentsd be. Az volt a válasz Attilának, hogy figyelj főnök, csináljunk egy olyan applikációt, aminél baromi egyszerű a dolog. Név, osztály, és minimálisan tudjam azt rögzíteni, hogy nyomtatót csináltam, számítógépet csináltam, hibát detektáltam. Ezt a 3 mezőt, az összes többit én adminisztrálom, amikor visszaérek, csak az a legnagyobb probléma, hogy mire visszaérek, elfelejtem, hogy hol voltam. Megcsináltuk neki, megcsináltam az összes kollégának, tehát azért mégiscsak 15-en voltak, akik a kiszálló szervizzel foglalkoztak, és olyan prognózisokkal rendelkeztem onnantól fogva, hogy nem a felhasználókra bíztam, hanem a szakemberekre, az ott lévő egyébként szakemberek vitték be ezeket az adatokat és pontosították, amivel gyakorlatilag pénzügyi oldalon, mint cégvezető tudtam a beszerzési politikában a büdzsét szabályozni. Mert lehetett látni, lehetett érezni, hogy melyik időpillanatban van szükség szerver mondjuk lecserélésre, vagy nyomtató. Nyomtató lecserélésre, külső szolgáltató választásra, és vagy szoftvernek a cseréjére. Nem tudom, hogy kedves cégvezetők hogy vannak akkor, hogyha azt mondom, hogy ne is helpdeskről beszéljünk pénzügyi szoftvercseréről. Ugye? Tehát, hogyha azt mondom, hogy a pénzügyi folyamathoz hozzányúlok, az minden alkalommal, minden cégnél az egy ilyen, hát ez egy ilyen öngyilkos küldetésnek tűnik. Amikor a pénzügy számára fenntartott territóriumba informatikai vagy cégvezetési gondolatokat próbálsz belevinni, hogy miért jó, hogy dashboard és nem Excel. Bár jó az Excel, csak
pivótban szoktam kérni. Igen, most már harmadszor mondod, hogy dashboard, erre kell találjunk valami magyar szót. Képzeld el, hogy egy pár barátommal, a Gazdag Ferivel, az Enviz-től, meg a Bak Józsival, az IDC-től elhatároztuk, hogy indítunk egy ilyen kamikáze akciót a magyar éterben, és elkezdünk gazdasági kazincikként működni, meg ilyen IT-s kazincikként, hogy amire lehet találjunk magyar szót, és azt népszerűsítsük. Én szeretnék ehhez csatlakozni, jó? Tehát azért használom, Örömmel. mert ez olyan, mint amikor a pushingoljuk a brainstormingot. Tehát nem, értekezletet tartunk, vagy megbeszélést. Tökéletesen vagy ötletbőrzét, ha igen, nagyon kreatívak akarunk lenni. Az jutott eszembe erről, hogy te nagyon, nagyon jól belemélyedtél, vagy így belefúrtál, hogy ha szabad így mondanom, abba a működésbe, ahol egy nagyobb vállalatnak a komplex egységei működnek, ahogy ők tudnak vagy nem tudnak jól kommunikálni egymással, és amennyi idő alatt ezek a dolgok végigfutnak egy ilyen szervezeten, ahol van egy külön HR, van egy külön pénzügy, van egy külön IT support, támogató informatikai csapat, stb. Egy picit visszalépnék abba a KKV szektorba vagy közegbe, ahol ennyire még nincsenek elkülönülve a területek, vagy ha el is vannak, az lehet, hogy csak egy kollégát jelent, és mégis azt látom a saját FutureNest csapatomnál is egyébként, hogy óriási haszna tud lenni ilyenkor is egy feladatmenedzsment eszköznek. Az egyik, rögtön az első lépésnél, amikor ugye te azt mondod, tervezel, én azt mondom, hogy kitalálom a feladatot, hogy nagy különbség van a között, amikor a vezető, vagy mondjuk jelen esetben maradjunk nálam, az én fejemben van meg a feladat, meg a között, hogy ez látszik, hogy lesz egy ilyen feladat. Még nem tudjuk, hogy kié lesz, de hogy bárki meg tudja nézni a megfelelő jogosultsági szinten a cégben, hogy milyen feladatokat tervez a főnök. És neki arról eszébe juthatnak dolgok. Meg azt mondjuk lehet közösen priorizálni. A fontossági sorrendet nem csak én tudom, mert az én fejemben van, és akkor mondom a legfontosabbat, és a többiek már csak ezt a nagyon szűk szeletét látják a gondolataimnak, hanem van miről beszélgetnünk. Ezt kiválóan tudom alkalmazni egyébként a stratégiai feladatainknál, mert hogy akkor a partneri körrel gyakorlatilag napi szinten tudunk úgy egyeztetni, hogy nem jövünk össze, mert van egy feladatlistánk stratégiai feladatokról. És ez nem az én füzetem, ez a feladatlista, hanem ez egy online eszköz. Menjünk tovább. Amikor arról beszélünk, hogy delegálás, az sem mellékes, hogy ugye kinek milyen mennyiségű feladatot tudok delegálni, illetve tudjuk-e, hogy mit ki csinál. Fölírtam egyébként, erre eszembe jut, fölírtam néhány baromi egyszerű kérdést, hogy mondjuk ki mit csinál a cégben. Igen. Hát, ki mit fog csinálni, miután befejezte azt, amit éppen csinált. Igen. Mikor kezdhetek bele egy adott feladatba? Igen. Melyik nap? Vagy mennyire vagyunk elmaradva úgy általában a feladatainkkal a cégben? Piszok egyszerű kérdésekre általában nagyon nehéz válaszolni, hogyha ez nincs rögzítve, és nincs róla adat, nincs róla információ, ahogy te is mondod. Tehát, visszatérve ahhoz a lépéshez, hogy delegálás, amíg nincs feladatmenedzsment szoftverem, nem digitalizáltam semmit abból, hogy hogyan működünk, hogyan osztjuk a feladatainkat, addig az, hogy kint mennyi feladat van, azt körülbelül tudom én, meg tudja jó esetben az a kollega. Én emlékszem, hogy úgy kezdtem a munkaéletemet, ha már Excel-én is hadd villogjak, volt egy Excel, amiben vezettük a főnökömmel a feladataimat. Az az én Excelem volt, én is tudtam beleírni, ő is tudott beleírni, ami megbeszélésen akkor még nem volt olyan, hogy hálózati mappa, meg közös szerkesztés, meg nem tudom. Az én gépemen ott volt, meg volt róla biztonsági mentés, de hogy ő távolról nem írt bele a feladatlistámba, csak amikor hetente beszélgettünk. És úgy képzeld el, hogy ott töltöttem 3,5 évet ennél a nemzetközi multinacionális cégnél, és kb. 2000 feladat volt benne, amikor eltávoztam, tehát ezt bele is tudtam írni, hogy nem tudom, 1976 feladat után sziasztok, tehát a búcsú e-mailben. Igen, tehát hogy nagyjából ilyen nagyságrend, ez azt jelenti, hogy ebből olyan heti szinten 5-10-15-öt, attól függ, mikor milyen nagyságrendű feladatok voltak, végeztem el. Na most ez, hogyha egy feladatmenedzsment eszközben van manapság, akkor nagyon jól látszik az, hogy van olyan feladat, amit már megcsinált valamelyik kollégám, van olyan feladat, amin még éppen dolgozik. Látom, hogy van, aki egyszerre most éppen egy dolgon dolgozik, van, aki meg 4 dolgon dolgozik, mert ugye vár válaszokat, vagy valami sürgősebb bejött, félbehagyta az előzőt. Tehát, hogy ezek tök jól nyomon követhetők. Ráadásul az is látszik, hogy
mi van az úgynevezett backlogban, erre is nagyon várom a magyar kifejezést, mert hogy ugye te előbb említetted a Kanban táblát, na annak lehet, hogy nem lesz magyar megfelelő, mert ez egy japán fogalom, onnan vettük át a gyártóiparból, aztán a szolgáltató szektorba. A hallgató kedvéért Kanban tábla nagyon egyszerű, általában olyan lépésekből áll, hogy feladat lesz belőle valamikor, feladat már most, mert valaki elkezdte csinálni, feladatot elvileg megcsinálta, de még nem tudjuk, hogy valóban elfogadták-e, és készen van, köszönjük szépen, illetve van egy ilyen blokk státusz. Nagyjából ezekből áll. Na, ugyanezt meg lehet csinálni nyilván egy digitális eszközben, amikor is azt is látom, hogy milyen feladatokat fog a kollega elvégezni akkor, hogyha végzett azzal, amit már csinál, mert ott van neki ebben az úgynevezett backlogban, ebben a várólistában mondjuk így, és gyakorlatilag ő maga is akár választhat, hogy oké, oda raktam neki 5 lehetséges feladatot, nem jelöltem meg benne mondjuk semmilyen prioritás, de akkor érkezési sorrendben, vagy amelyiket most valami, ez nagyon érdekes feladat, akkor most ezzel folytatom, tehát hogy ott van egy kis szabadsága a kollégának is, de mégis, ami nagyon jó, hogy ezek a feladatok ma már jellemzően nem olyan világot érünk, hogy önmagában értelmesek a feladatok, hanem ezek kapcsolódnak egy folyamathoz, vagy kapcsolódnak egy projekthez, amiben jó eséllyel van még néhány érintett fél, akár úgy is, mint feladatot elvégző munkatárs, akár úgy is, mint az ügyféloldali feladattal kapcsolatos munkatárs, de akár a vezetők, meg a projektvezető, nem tudom. Hogyha ezeket a feladatokat egy eszközben meg tudom fogni, oda be tudom vinni, akkor gyakorlatilag mindenki látja, sőt, majd a beszélgetés második felében arra is szerintem ejtsünk szót, hogy milyen automatizációk lehetségesek, sőt, akár hogyha mondjuk egy kollega végrehajt egy feladatot és bepöccinti, hogy ezzel ő készen van, azzal bizony el tudok indítani egy sor egyéb dolgot magától, anélkül, hogy meg kéne várni, amíg én oda jutok, hogy meg tudom nézni, vagy föl tudom venni a telefonnal, hogy Isten, és a kollégát meghallgatni. Jaj, de jó, hogy készen vagy, akkor fölhívom mindjárt, stb. Mert azzal is csak megy az idő, amíg én ezt nem teszem. Miközben a rendszer lehet, hogy tudná küldeni azt az e-mailt annak az embernek, hogy na, itt az idő neked hozzáfogni, mert az előző lépés elkészült. De mielőtt ezt az automatizációt elővennénk, mindig szoktunk egy személyes szálat beleszőni a dolgokba, ma is ezt szeretném tenni, és arra gondoltam, hogy mivel itt a nyár, gyakorlatilag kitört a nyár az elmúlt hetekben, az sem egy rossz ötlet, mert a filmekről további podcastokat tudnánk megtölteni, de én most mégis, mivel itt az elején nem látták szerintem a nézők, mert akkor még csak próbáltuk a stúdiót, de volt egy kis hullámzás a teremben, erről eszembe jutott a Balaton. Ha már nyár, akkor Balaton. És erről eszembe jutott, hogy mindig csak mondjuk, hogy a Sailing Hangar alapítója, meg mondjuk, hogy ott az ügyfélnek azt szoktad mondani, de úgy igen, ráncsuk le a leplet erről, hogy most akkor mi ez, hogy Sailing Hangar, és ennek mi köze a Balatonhoz? Aha. Hát most megleptél a kérdéssel, mert ez volt a cél? Az a helyzet, hogy a személyes szállat azt nem mindig szoktuk előre megbeszélni, tehát ezt a nézőknek mondom. De Balaton, hát 8 éves korom óta vitorlázom, tehát nekem ez ilyen nem érdem adottság. Tehát ott születtem, Balatonalmádiban. Ez a kedvenc városom, szeretem Balatonalmádit. És akkor, amikor én gyerek voltam, akkor 4 darab sportegyesület állt rendelkezésre, hogy valamit csináljon az ember. És egyik sem box volt. És hát nem nagyon volt opció, tehát egyszer ezt egy mezőgazdasági cégnél mondtam, hogy lehet, hogy én lennék a legjobb kombájnos, ha akkor ott van olyan opció, hogy én választhatok ebből, de nem volt más választás. 4 darab vízi telep állt rendelkezésre, ahol lehetett választani a vitorlázás és az evezés között. És mivel a vitorlások abban az időszakban fából készültek, így az evezés a vitorlásban is adott volt. Elnézést, majd még dolgozom ezen a poénon, de nagyon sokszor a fahajókat azt tavasszal, amikor vízre rakják, akkor nekünk az volt az edzésünk, hogy ki kellett merni. Tehát be kellett dagasztani ezeket a hajókat, és gyakorlatilag a tavaszi program és felsőtest építés az a nagyjából 6 tonnás hajóknak minden nap kimerni a vizet, az egy combos feladat volt, egy kis kézi mericskével. Tehát maga a vitorlázás innen indult. Most nem kezdek el a vitorlázás történetről mesélni, hogy hogyan, meg mi, meg milyen hanggal. De az alapértelmét, az egy nagyon fontos mondat, hogy innen indult, mert hogy a vitorlázásnál mindig szembeszélben van a rajt. És a szembeszélben való rajtnál különböző stratégiákat kell megalkotni, ahhoz, hogy az első bóját elérjük.
Tehát a Sailing hangár gondolata az alapjában véve innen jött. És akkor, amikor a 2012 környékén egy picit az informatikából átmentem ilyen vezetőképző coachba, akkor az első időszakban nem volt máshol hely, mint a Balatonparton megtartani ezeket a tréningeket. Adta magát, hogy az ember vitorlázik, oda megy, ahol kvázi otthon van. És a Sailing hangár név is innen jött, mert hogy Balaton Füszfőn az akkori Nitrokémia vitorlás klubnak a hangárjában volt egy olyan számomra emlékezetes képzés, ahol a márka megszületett. És ebből alakult ki a Sailing hangár. Ez egy nagyon kevés és megválogatott létszámmal nagyon nehezen bekerülhető. Nem tudom, hogy kéne megfogalmaznom, hogy ez egy exkluzív dolog. Nem mindenki jöhet el, 3-4 különböző paraméternek kell megfelelni, és mindegyiknek az első lépése úgy indul, hogy engem föl kell hívni. Tehát nincsenek tréningek meghirdetve, nincsenek külön képzések meghirdetve. Van egy általános csomag, ami azt gondolom, hogy minden vezető számára fontos, de itt azokat a dolgokat sajátíthatják el a cégnek a vezetői, és kifejezetten tulajdonosokról és cégvezetőkről beszélek, amivel bajuk van. Tehát elkezdesz velem beszélgetni arról, hogy szoftver, én pedig megkérdezem tőled, hogy jól végig gondoltad, hogy szoftverrel akarod a fejfájásodat csillapítani? Algopirin a fejfájásra. Nem tudjuk, hogy miért fáj a fejed, de vegyünk be egy bogyót. Én arra vagyok kíváncsi, hogy alakult ki a fejfájás. És ezt tárjuk fel a Sailing hangárban. És mindenképp kötődik ez szerintem a Balatonhoz, mert hogy saját tapasztalat egyébként a hallgatóknak elárulom, hogy én is voltam már a Sailing hangár hajóján, azért egész másod beszélgetni. Tehát egyfelől nem biztos, hogy a megszokott mindennapi környezetben olyan emberekkel vagyok körülvéve, mint vezető, akiknek föl tudom tárni amit nem tudok, vagy amitől félek, vagy amit nem értek, vagy ami bosszant. Másfelől lehet, hogy magam sem tudom olyan jól megfogalmazni a megszokott rutinos környezetben, ahol rohanok, és nem tudok lelassulni, mint mondjuk a Balatonon egy hajón, vagy a Balatonparton egy hangárban. Úgyhogy itt a nyár, azt hiszem, hogy ez egy nagyon jó felütés. Egyébként van egy közös a Digit podcastban és a Sailing hangárban, és ez nem csak az, hogy te pont itt ülsz, meg ott is szoktál lenni, hanem az is közös benne, hogy ez is úgy működik, hogy azért ez nem egy nyitott piactér, de nem lehet csak úgy bejutni, hanem néhány szempontnak itt is meg kell felelni, és valóban engem vagy téged fel kell hívni annak az illetőnek. Jó, hajózzunk tovább. Valahol ott hagytuk abba így a személyes szál előtt, hogy ezt a néhány egyszerű kérdést, hogy ki mit csinál, stb. A cégünkben. Ezt mennyivel könnyebb megválaszolni, amikor van feladatmenedzsment eszköz. És egyébként ugye a vezetői tréningeknél tartottunk, szerintem nincs az a profi digitalizációs eszköz, amit vezetői szinten ne lehetne tönkretenni, vagy fölöslegesen vezetni be. Az előbb utaltál is erre, hogy azért meg szoktad kérdezni, hogy biztos, hogy fejfájás ellen is jó a digitalizációs eszköz bevezetés. Az a kérdésem, hogy a feladatmenedzsment kapcsán milyen aknákról beszélhetünk? Mik azok az aknák, mik azok a félre ment dolgok, amiket jó lenne mindig elkerülni? Egy dolgot szeretnék nagyon fontosan megegyezni, és ezt nem udvariasságból mondom. Ha egy cégben a pénzügyek nincsenek rendben, amit most nem fogok kifejteni, akkor ne használjunk digitalizációt. Felesleges. Azt egy ember fogja tudni, annak a cégnek a vezetője. Ha rendben vannak a pénzügyeink, akkor kezdjünk el digitalizációról beszélni. Ebben a digitalizációban a hallgatók azt gondolják, hogy csak nagy céges példát tudok mondani. Nem. 3-4 fős céget is föl lehet fejleszteni úgy, hogy minimum 500 millió, 1 milliárdos bevételt el tudjon érni. De nem digitalizáció nélkül. Igen, az egyes számú és legfontosabb dolog, amivel induljunk el,
az első, az a pénzügyeknek a nyomon követése. A 2. számú pedig az ügyfeleinknek a nyomon követése. Nagyon sok kis cég vérzik el abban, hogy az ügyfél adatbázisát nem tartja elég fontosnak. Tehát az első és legfontosabb folyamatmenedzsment, amit én javasolni tudok egy kis cégnek is, hogy az e-mailekben küldött árajánlatokat tegyük be egy szoftverbe. Legyen ez az első folyamatkezelő, ilyen rászoktató dolog, hogy árajánlatot adtam. Árajánlatra válaszolt. Árajánlatra, módosítást küldtem. Mert minden cég, ha végtelenül lebutítom, úgy működik, hogy vagy megkeresem az ügyfelet, vagy az ügyfél keres meg engem. Adok egy ajánlatot, jobb esetben kötök egy szerződést, elvégzem a munkát, és megérkezik a számlára az a pénz, amit a számlázásból az elvégzett munka után megkapok az ügyféltől. Ha az ügyfél elégedett, és olyan munkát végzek, akkor generálok egy újabb munkát. Ergo kezdődik előről. Ha nem tudom, hogy hány ügyfélnek milyen típusú ajánlatot, milyen árért adtam, már pedig itt el lehet úszni az elején a 3 fős, 1 fős cégeknél is. Egy idő után nyomon követhetetlen. Tehát azt mondod, ha jól értem, hogy a feladatmenedzsmentben az egyik akna, hogy vannak a cég élete szempontjából fontosabb feladatok, amit fontosabb nyomon követni. Azt gondoljuk. Egy ilyen példa lehet az ajánlatokkal kapcsolatos feladatok, igen. Ajánlatadás, ajánlat-elfogadás esetén megrendelés, számlázás. Vannak-e még ilyenek? Van. És bocsánat, ez egy nagyon fontos dolog, hogy nem hagyunk magunknak időt beleszocializálódni a digitális létbe. Tehát ez mentális problémákat fog okozni. Ellenállást tudat alatt, hogy nem akarok használni szoftvert. A szoftver nem ellenség, barát, csak nem tudom használni, mert nem adtam magamnak időt, hogy megértsem, hogy működik. De azt nem tudom megérteni, hogy hogyan működik, mert magammal nem vagyok tisztában, hogy szeretném. Nem a szoftver hibája. Itt kezdtük. Emlékszel? Igen. Pont ezt vetettem fel, hogy aki nem tudja, mit akar, annak a digitalizáció nem lesz a segítségére. Egyébként erről eszembe jutott, hogy valóban nálam is volt egy ilyen kollega, aki amikor bevezettük, hogy az e-mailek mellett csoportos chatben is kommunikálunk, akkor ő azt mondta, hogy bocsánat, most az elmúlt egy hétben azért nem olvasta a csoportos chatet, mert igazából ő az összes többi chat alkalmazását olvasta a telefonján. Ez a 2. számú mondatom, hogy a digitalizáció, és hogyha nem az ügyfél, akkor a kommunikáció, amire több különböző verzió van. Nagyon nehéz elérni cégvezetőknél, hogy ez az adatvagyon fogalma. Mert most az 1 fős, 3 fős, 15 fős, azért mondom így, mert itt vannak a buktatók. A digitalizációban bevezetett szoftvereknél is itt vannak a buktatók. Most nem megyünk följebb, jó? Tehát 15-nél megállunk, de 15, 30, 50. Nagyjából így, mint fő. Az alapítói gondolatok 15 főig biztosan megvannak, 15 fő fölött már nagyon nehéz az élet digitalizáció nélkül. Kommunikáció. Mi az, amit használ minden nap mindenki? Messenger. Erre most szoktassam rá, nem reklámozni szeretném, de a Slack. Ne reklámozzam, de szoktassam rá WhatsApp, Telex, Telegram. Nem tudom. Tehát, hogy egyre több mennyiségű szoftver áll rendelkezésre kommunikációs modullal, de miért kommunikálunk akkor, hogyha egy feladatnak kéne végigmennie? Elakad kiegészítő információ, tudni kell a többieknek? Vagy egyszerűen csak a szocializációs hálómat próbálom meg chatben minden áldott nap kiterjeszteni a cégre, hogy vagyok. Tehát igényem van rá emberileg szocializálódva a kommunikációra, vagy egy feladat annyira nem jól megy, aminél ahelyett, hogy a helyére tennénk, elkezdünk róla beszélni. Nem biztos, hogy jobban fog menni, de kibeszéltük. Levettem magamról a felelősséget, hiszen megírtam. Ez a 2 az, ami a kérdésedre a válasz, hogy mi miatt kezdünk el chatet használni. Óriási, megérkeztünk a második aknához, vagy lehet, hogy már a harmadikhoz, lehet, hogy kihagytam valamelyiket, de hogy én egy újabb aknát látok itt, az egészen biztos, amikor
úgy működünk, hogy a feladatainkkal kapcsolatos problémák azok nem kezelődnek. Egész egyszerűen következő és következő utáni feladat is pontosan ugyanolyan nehezen hajtódik végre, miközben rengeteget csetelünk, beszélünk róla. Ugye ez a chat-szoba, ez szerintem a kávészünet meg a dohányzásra kijelölt helynek a digitális megfelelője. Ezt szerintem nincs olyan cég, ahol ez ne fordulna elő, itt az arányokról beszélgetünk. Hogy vajon ez napi szinten, több feladatnál is ilyen nehezen működik, és ennyire fölösleges kommunikációkat termel, vagy csak egy-egy kivételes feladatnál jön ez elő. Jó, te említetted a Slack-et, meg sok más ilyen kommunikációs eszközt. Én azt hiszem, hogy arról is egy egészen külön adást tudnánk megtölteni, hogy hogyan zajlik egy cégen belül a kommunikáció, illetve hogy mennyire össze lehet kapcsolni a belső kommunikációt az ügyfeles kommunikációval akár egy platformra. Nagyon jó példákat láttam ezen a téren, de most visszakanyarodnénk a feladatmenedzsmentre. Eszembe jutott a Slack-ről az, hogy nálam is van egy nagyon jó tapasztalat egy ClickUp nevű alkalmazás kapcsán. Ez körülbelül 2 éve, másfél éve az egyik kollégám hívta föl rá a figyelmemet, hogy figyelj Laci, tök jó, hogy itt Trello-ban, egyébként addig az alapítástól kezdve többnyire Trello-ban dolgoztunk ilyen feladatmenedzsment kategóriában. Tök jó, hogy itt Trello-ban írogatunk ilyen kártyákat, csak eléggé körülményes sok szempontból, nem akarok most belemenni. Nézzük már meg ezt a ClickUpot, én ezt láttam máshol is. Megnéztem. Ez egy 17-ben indult startup. Az egyik, vagy hát 2 alapítója van, akik egy másik cégben dolgoztak, és a saját feladataik kezelésével voltak elégedetlenek, és csináltak egy feladatkezelő alkalmazást azért, hogy ők hatékonyabban tudjanak dolgozni, meg az ügyfeleik is ezt elkezdték használni a közös projektek mentén, és gyakorlatilag elindult egy cégben, rájöttek, hogy ez jó. Olyan szinten, hogy a következő évben, 18-ban 217 funkció release-t, élesítést hajtottak végre egyetlen év alatt. A mai napig most már több mint 1 millió csapat használja ezt az alkalmazást világszerte arra, hogy az összes feladatát ebben flottul végrehajtsa, és riportálja, és a magyar szavot keressük a dashboardra, megvalósítsa benne. Amit én ebből tanultam, az egyik, hogy valóban nem árt, hogyha van némi mástól elleshető struktúra a feladatkezelésben. Ez egyik nagy erőssége ennek az alkalmazásnak, mint valószínűleg több más nem Trello jellegű alkalmazásnak, a sablonok. Tehát, hogy mondjuk egy marketing területnek, mondjuk egy pénzügynek, mondjuk egy ügyfél kapcsolatkezelő területnek le tudok húzni többféle sablont, ami meggyorsítja annak az alkalmazását, segít abban, hogy hamarabb tudjak egy magasabb szintű, magasabb minőséget képviselő működést bevezetni a cégembe, mert nem nekem kell megalkotnom minden egyes elemét ennek a működésnek, hanem leveszek egy sablont. És ami a nagyon érdekes ebben, hogy 1 sablonig, 2-ig szerintem ez nem akkora különbség ahhoz képest, hogy én rakom össze, de amikor az van, hogy úristen, most egy új üzletágat indítottam, mert arra volt igény, és kéne egy új működési mód arra az üzletágra, és nem kell kitalálni 1 hét alatt letesztelni az ügyfelek, egyébként a saját ügyfeleiden letesztelni, hogy mennyire sikerült jól összerakni a folyamatot, majd 1-2 hónap alatt majd beáll, hanem egy mások által már kitesztelt és jólnak minősülő folyamatot azonnal le tudok akasztani és megtanulni, és holnaptól egy magasabb szintről tesztelve fejlődni a saját ütemedben tovább. Ezzel hónapokat lehet nyerni, ami az üzleti életben manapság az utánozhatatlan. És még sok mindent tudnék erről mesélni. Tehát a ClickUp, valószínűleg vannak még ilyen alkalmazások, mint a ClickUp, de ami mindegyikre közösen kell, hogy igaz legyen, az a sablonkezelés, illetve az, hogy az ügyféllel közösen tudsz projekteken dolgozni, rugalmasan kezeljük a jogosultságot. Ugye most az előbb a helpdesk kapcsán beszéltél erről, hogy HR terület, informatikusok jogosultsága és a többi. Ide vonjuk be rögtön az ügyfeleim és az ügyfelem vezetői, illetve munkatársi jogosultsági szintjét is. Mihez fér hozzá? Ugye nem biztos, hogy ez a jó megoldás, hogy küldök egy e-mailt egy csatolmánnyal, és ezt annak továbbítja, akinek akarja. Mi lenne, hogyha a csatolmány helyett egy linket küldenék, amiről pontosan tudom, hogy ki mikor nyitotta meg az ügyfelemnél azt a linket például. Ugye a hírlevél küldés is hasonlóképpen működik, tehát azt gondolom, hogy minden egyes tevékenységünk egyben egy marketing eszköz is.
elmondani a cégről, hogy mit tud. Én nem félek az ügyfeleimet megkérdezni, hogy fejlesszük a saját cégünket. A sablonokat pedig azért szoktam megmutatni, hogy hát ne egy fehér lapot lássanak, mert azt jellemzően az elmúlt 10 évben mindig az volt, hogyha a fehér lapot kellett rajzolni, az olyan nehézkes volt, hogyha mondtam 3 mintát, akkor könnyebbé vált az élet. De a sablon az sablon. Tehát, hogy az olyan, mint a komfortruha, vagy a konfekcióruha. Persze. Tehát megveheted, lehet, hogy jó, de lehet, hogy nem. Ha nem tudod a saját folyamataidat, és a folyamat szó az most már mindenkinél kezdi kiverni a biztosítékot, de legalább tudjam azt, hogy mit csinálok. Hogyan csinálom, kik vesznek benne részt, és mennyi idő alatt. Csinál? Igen. Enélkül nem lehet arról beszélni, digitalizáció. Nincs értelme. Azt gondolom, hogy ha tudom, hogy mit csinálok, az nem tud elavulni. Azon belül tudnak különböző területek megjelenni. Tehát a mesterséges intelligencia megjelenésével vélhetően tudok új hozzáadott értéket teremteni a cégben. Ha nem akarok, nem. Akkor azt mondom, hogy én így maradok, így hagyom a cégemet, nem nyúlok hozzá. Nem kötelező. Ez egy lehetőség arra, hogy fejlődjek, ha akarok. Ha nem akarok fejlődni, akkor nincs az a feladatkezelő rendszer, ami nem egy hobbi projektén fogja minősíteni ezt a dolgot, és nem fogok azzal nagyobb fluktuációt elérni, hogy bevezetek egy újabb szoftvert. Tehát továbbra is úgy érzem, mint a bazi nagy körög lagziban a Windex. Tehát, hogy egy feladatkezelő az nem egy Windex, nem oldja meg a cégben a feszültségeket, arról szakemberekkel kell beszélni. Erre tartom a Széling hangárt, hogy szakemberekkel beszéljünk problémákról, aminek lehet, hogy a végeredménye egy feladatkezelő lesz, de nem biztos. Megint miért vagyok ennyire magabiztos ezzel a mondattal? Azért, mert egy Google naptárral lehet gyártástervezést és kiszállítást csinálni 4 cég 32 teherautójával. Megcsináltam. Nem azért, mert zseni vagyok, hanem rájöttem egy logikára, ami arra a feladatkezelésre volt alkalmas, hogy melyik nap hány köbméter, melyik autóval. És az a nagyon jó ebben, hogy gyakorlatilag olyan világot élünk, hogy a magunk fajta tanácsadók nagyon könnyen és gyorsan tudnak segíteni a magunk fajta tanácsadókat használni tudó ügyfeleknek, mert hogy olyan eszközök vannak, mint a Google naptár, a Slack vagy pont a ClickUp, amik nagyon gyorsan alkalmassá tehetők egy csomó feladat elvégzésére, és azzal is nagyon egyet tudok érteni, hogy ha mondjuk jön a mesterséges intelligencia, akkor ezek az eszközök általában inkább a rugalmasságot segítik. Míg ellenben mondjuk azok a szoftverek, amiket láthatott első digitalizációs eszközként ez a cégvezető az SAP-től a Microsoft Projectig, azok zömmel olyan eszközök voltak, amik valóban nem voltak rugalmasak. De ez az IT fejlődésének a dinamikája, tehát hogy azt a digitalizációs tapasztalatot ne hasonlítsuk össze, nagyon kérem a 2023-as opcióinkkal, mert ég és föld a kettő. Hozzáteszem, hogy az a cégvezető viszont, aki a magunk fajta tanácsadókkal nem tud mit kezdeni, az nagyon nehéz helyzetben van, mert saját maga ezeket az eszközöket nem biztos, hogy meg tudja tanulni, hiszen nincs mögötte sok-sok projekt tapasztalat. Másfelől, ha azt mondja, hogy én azért nem digitalizálok, mert rugalmas akarok maradni, ez szerintem egészen addig jó, amíg nem kezd növekedni, és nem kell fölvenni 5-6 kollégát akár csak egy évben, és még nem 100-ról beszéltem, pedig ismerek olyan céget, aki egy év alatt 100-at kellett, hogy fölvegyen. Nem, legyen csak 5-6. Azt hogy a fenébe tanítom be, és mennyi idő alatt, és mennyire lesz, miután ők valahogy betanultak, mennyire lesz egységes az én működésem egy ilyen eszköz nélkül? Tehát az automatizációt vesszük el, az automatizáció lehetőségét vesszük el, hogyha nincs. Azt is. Meg hát nyilván a rugalmatlansága is megmarad a rendszernek. Szerintem a legnagyobb probléma az, hogy attól, hogy digitalizálsz, a személy szerint is kimutatható a te teljesítményed, átfutási időd. De én nem attól vagyok vezető, hogy nekem bárkinek meg kéne magyaráznom, hogy miért váltam a döntéssel. Delegáltam saját magamnak időt arra, hogy dönthessek. Ez egy nagyon fontos mondat volt, és nem mindenki érti. Igen, illetve meg tudom nézni, hogy én hogyan fejlődök, mint vezető ebben. Hogy vajon mennyiszer néztem meg azt a dashboardot, vajon sikerült-e 3 hónap alatt a csapatomat jobbá tenni abban, hogy ő a határidőket jobban betartsa, vajon én képes voltam-e az elmúlt hónapban is annyi idő alatt dönteni, amennyit magamnak megszabtam, vagy most kicsúsztam egyszer-kétszer. Egy ilyen rendszerben látszik, igen, és az az ember, aki alkalmas arra, hogy fejlődjön, és a tükröt maga elé is oda tudja tenni,
az nagyon fogja szeretni ezt a funkciót benne. Az automatizálásra még egy picit térjünk vissza, mert szerintem ez egy jó záró gondolat, hogy ugye azt szokták mondani, hogy akár a mesterséges intelligenciát, akár az automatizálást, vagy amit újabban RPA-nak szoktak hívni, mert hogy robotikus folyamat automatizáció, ezt lehetővé kell tenni egy cégben, ez nem mindenhol azonnal használható dolog. Először kell hozzá adat, amihez kell egy struktúra, meg egy rendszer, amiben keletkeznek az adatok. És hogy ha most nagyon őszinte akarok lenni, akkor a magyar vállalatok 90-98%-a még nem áll ott, hogy ez a struktúra és ez a rendszer adatot tudjon generálni. Innentől kezdve, amikor elmegyek és tartok egy előadást, mint most egyre gyakrabban mondjuk a mesterséges intelligenciáról, vagy mutatok olyan showcase-t, hogy mondják ezt magyarul, olyan példákat, meg olyan eszközöket, példa. Igen. amik automatizálással foglalkoznak, akkor tudom, hogy a hallgatók 90%-ának nem erről kéne beszéljek. Ez egy roppant nehéz helyzet, arról kéne beszéljek, hogy adatalapú működés. Arról kéne beszéljek, hogy ne a telefont, hanem a chatet, az e-mailt, és még inkább akár az űrlapot tessék használni ahhoz, hogy haladjon a dolog, mert arról lesz adat. Egyébként most pont a múlt héten láttam egy olyan alkalmazást, amit ha letöltesz telefonodra, akkor egy kicsit ezt is tudja digitalizálni, hogy akár fölveszi egy robot, egy mesterséges intelligencia a telefont helyetted, amikor tárgyalsz, vagy podcast felvételen, vagy fölveszi és megkérdezi a hívót, hogy ki vagy, mit akarsz, és hát ha tudok segíteni, de ha nem, legalább ezt a szándékot, vagy ezt az igényt rögzítem, hogy miért hívtál, és nem csak annyi van, hogy volt egy nem fogadott hívásom, és akkor volt 5, melyiket hívjam föl először. Ha ott van egy szöveges intent, hogy akkor ez ajánlatot kért, ez panaszkodni akart, ez egy időpontot szeretne velem, hogy eladjon nekem valamit, és így tovább, akkor rögtön tudom, hogy melyiket hívjam vissza először. Tudod, mit szoktam erre mondani, Laci? Tehát, hogy azért tanítok vezetőket, hogy el tudjanak jönni úgy podcastozni, hogy nyugodtan kikapcsolva lehet a telefonja. Igen, ez most már egy újabb érv január óta. Igen, tehát én reggel a nap felkeltében sétáltam a Balatonparton, és oda megyek vissza. És közben megoldottuk a feladatokat. Egy új vezetőképző kategóriát alkottunk, az élmény alapú az vezetést. Élmény alapú vezetést. Igen. Szerintem a csúcson kell abba hagyni. Hagyjuk abba. Viszont hallás. Köszönjük a figyelmet. Köszönjük szépen.